Elfelejtett diadalok. Brenta 899. Őseinknek az ellenség háromszoros túlereje sem okozott problémát. Az előző évi felderítést követően Dursak és Bugát vezérek irányításával 899-ben több ezres magyar sereg zúdult Észak-Itáliára. Végül Berengár király nem győzött fizetni nekik, csak tudhassa magát a magyarok barátai között. A morvák korabeli vágya alapján Arnulf keleti frank uralkodó uszította eleinket Itáliára. Arnulf ugyanis Berengár itáliai királlyal küzdött a császári címért. Más vélekedés szerint viszont a magyarok eleve azért szálltak hadba, mert gazdag adófizetőik között szerették volna látni a térség lakóit. Az akció minden esetre villámcsapásként érte az itáliai városokat. A magyarok pedig bekalandozták Trevisót, Padovát, Bressát és a többi tartományt. Elérték Páviát és Milánót, elpusztítva mindent egészen a Jobb-hegyéig, sőt, velencei területre is betörtek lovaikon és bőrből készült hajóikon, jegyezte fel János velencei pap. Berengár csak több hónap után eszmélt fel. Mai számításaink szerint Dursak és Bogát hadai már jóval több mint 1000 kilométert megtettek Itália földjén, mire üldözőbe vették őket. A magyarok ekkor a támadás megfutamodás taktikájával egészen a Brenta folyóig csalták az ellenséget, majd a folyó két partján letáborozott a két sereg. Berengár mintegy 15 000 katonával háromszoros túlerőben volt. Elbizakodottságának köszönhetően dőlhetett be a magyarok cselvetésének, akik váratlanul alkudozni kezdtek. Cremona püspöke Liutprand leírása alapján egyenesen könyörgőre fogták. Annyira kimerültek, hogy minden foglyot kincset visszaadnak. Odaadják fegyvereiket, fejenként csak egy lovat tartanak meg, amivel hazamehetnek. Soha többé nem lépnek Itália földjére, csak Berengár engedje őket szabadon elvonulni. A csel bevált. Az itáliai király és hada már elhitte, hogy a magyarok fölé kerekedett, amikor másnap, 899. szeptember 24-én eleink váratlanul átúztattak a folyón, és kíméletlenül lecsaptak az ellenségre. Olyan hirtelen érte az itáliaiakat a támadás, hogy egyeseknek az ételt a torkukban szúrták át. Ugyan Berengár elmenekült, de serege megsemmisült. A magyar hadak még a következő telet is ott töltötték. Időközben Arnulf keleti frank uralkodó elhunyt, így a magyarokat semmi sem tartotta vissza attól, hogy a fosztogatások után rendkívül előnyös szövetséget kössenek Berengárral. Az itáliai király egészen a haláláig majd negyedszázadig fizetett adót a magyaroknak, akik cserébe békét hagytak neki, és esetenként egy-egy katonai akcióban segítették. A következő uralkodó bizonyára felkívánta mondani az adókötelezettséget. Ennek lehetett következménye, hogy a krónikák 924-ben arról számoltak be, hogy a magyarok a királyi székhely Pávia felégetésével biztosították az adófizetés gördülékenységét. A brentai diadal, valamint az, hogy honvédelmünk több mint egy esztendőn át nélkülözni tudott egy 5000 fős hadat, ami akkor igen nagy létszámúnak számított, jól bizonyítja, hogy a magyar nagyfejedelemség ereje teljében volt. Lajtamellék 1146. Sikeresen harcolt a németekkel, az oroszokkal és a bizánciakkal is. Elfeledett lovagkirályunk második Géza idején jelentek meg a johanniták hazánkban. Ő alapította a stefaniták rendjét, az egyetlen keresztes magyar lovagrendet, és igen aktív külpolitikát folytatott. Ezt bánhatták az osztrákok a lajtamelléki ütközetben. Mindössze 11 esztendős volt második Géza király, amikor megkoronázták, és helyzete egyáltalán nem volt könnyű.
A Magyar Királyságot harapófogóba szorító birodalmak épp felívelő korszakukat élték. Erőtől duzzadt Bizánc és a német-római birodalom is. Ráadásul a németekkel való békés viszony megerősítése is kútba esett. A császár fiát ugyan eljegyezték Géza nővérével, az eljegyzést végül felbontották. Zsófia hercegnő az admonti zárdában élte le hátralévő éveit, onnan küldözgette leveleit testvérének Gézának és édesanyjuknak, Ilonának. A magyarok viszonya ebben az időben a csehekkel is megromlott. Ott ugyanis a németek felé húzó második Vladiszláv került trónra. Mindezeket tetézte Könyves Kálmán törvénytelen fiának, Borisznak a megjelenése, aki Jaszomirgot Henrik bajor herceg és osztrák őrgróf támogatásával toborzott zsoldos sereget, hogy azokkal megszerezze magának a magyar trónt. A határmenti kisebb villongások nem mondhatóak ritkának a korban. 1146-ban azonban a korábbiaknál jóval nagyobb létszámú seregek csaptak össze a Lajta mentén. Ennek több oka is volt. Egyrészt az említett elmaradt esküvő. Másrészt az, hogy Borisz elfoglalta Pozsonyt. Igaz, azt rövidesen visszavette Géza. Harmadrészt pedig az, hogy Géza Henrikkel szemben egy másik német herceget, 6. Welfet támogatta a Bajorországért folyó küzdelemben. A felsorakozó magyar hadélén II. Géza mellett ott volt nagybátyja Belosbán is, aki nemrég még gyámjaként segítette az ország irányítását. Az ütközet jelentősége abban áll, hogy egy jól felfegyverzett páncélos nyugati haddal szemben arattak diadalt a magyarok, akik a feljegyzések tanúsága szerint ebben a csatában vonultatták fel először nehéz lovasságukat. Természetesen ott voltak soraikban, és még hosszú évszázadokig ott voltak a székely és besenyő könnyű lovasok, de a Könyves Kálmán által néhány évtizeddel korábban elindított hadireform következtében immár nagy létszámú páncélozott lovagserege is volt a királynak. A hadimérkőzés elején a németek a magyarok fölé kerekedtek. Olyanok ők ugyanis, mint az eretnekek, kezdetben mindig heveskednek, végül is azonban meglankadnak. Ekkor a király úr anyai nagybátyja Belos, akit Bánnak neveztek, övéi ezre fölött állván dicsőségben a német csapatokra rontott. Keményen rajtuk ütött szemtől szembe, és nagy vérontást vitt véghez közöttük. A király válogatott vitézei is megtámadták az ellenséget. Nehéz lőn a csata a németeknek. Erejük semmivé foszlott. 7000-nél több harcos veszett kardélén, a megmaradottak pedig elfutottak. Megszabadította tehát az úr a magyarokat a manapon a kegyetlenül dühöngő sárkányok torkából. Annyira megtört itt a németek ereje, hogy azután még a határszélünkön lakó magyar parasztokat sem merték bántani, sem sérteni. A magyarok diadala óriási volt. A németeket egészen a Fisa folyóig üldözték. A győzelem fényét tovább emeli, hogy a II. Géza király mindössze 16 esztendős volt ekkor, és az ütközet előtt övezték fel, vagyis nyilvánították felnőtt lovaggá. Az ifjú uralkodó diadala pedig azt jelentette, hogy a Magyar Királyság megőrizte területi épségét és függetlenségét. Második tatárjárás, 1285. A korábbi vereség és pusztítás beárnyékolta a későbbi győzelmet. Amikor a tatárok 1242-ben kivonultak az országból, azzal fenyegették meg hazánk fiait, hogy még visszatérnek. Ez néhány évtizeddel később meg is történt. Ám ekkor nem ők arattak fényes győzelmet. A betörő tatárhadaknak csak a töredéke tudott hazatérni. A tatárjárást követő években a mongol birodalom feldarabolódott. Azonban az utódállamok továbbra is hódító politikát folytattak. A Magyar Királyság lakói biztosak voltak benne, hogy előbb-utóbb ismét szembe találják magukat a tatárokkal, ezért is tett meg mindent 4. Béla király az ország megerősítése érdekében. Ugyan nem az ország területén, de kisebb csatákat vívott is ellenük a király.
Az ellenség aztán szövetségesi viszonyt ajánlott negyedik Bélának. Fejedelmük és a magyar király gyermekei közötti házasságot szorgalmaztak, emellett zsákmányt kínáltak fel Bélának, ha velük tart Európa többi országa ellen indított hadjáratokban. A magyar király azonban elutasította ajánlataikat. Az 1280-as években a tatárok ismét hazánk felé fordultak, és 1284-ben megtámadták az ekkor szerbekhez tartozó macsói bánságot. Negyedik László magyar király seregeivel vonult oda, hogy segítséget nyújtson az ellenség legyőzésében. A következő esztendő elején hazánkba is betört a tatárhad. Az egyik sereg Nogaj vezetésével Erdély felől rontott Magyarországra, a másik Batukán unokájának, Telebugának az irányításával az északi Kárpátokon Sáros és Zemplén megyén keresztül támadott. Noha a tatárok oldalán a leigázott rusz csapatok is ott harcoltak, a támadó sereg létszáma a korabeli leírások ellenére biztosan nem közelítette meg Batukán 1241. évi hadának lélekszámát. Feltételezhetően céljaik sem voltak olyan nagyra törőek. Bizonyára befolyásuk megnövelése, a magyarság megfélemlítése érdekében és a zsákmány szerzés szándékával törtek be az országba. Ismét kegyetlenül pusztították a lakosságot. A feljegyzések szerint többek között felégették Tordavárát, és egészen Pestig hatoltak, de a budai várba már nem tudtak bejutni. A magyarok azonban rövid időn belül kíméletlen ellentámadásba lendültek. A bárok és a nemesek közül sokan jeleskedtek a tatárokkal szemben. A később kapott birtokaikat ekkori vitézségüknek köszönhették. A több helyütt is vereséget szenvedő tatárok Erdély felé igyekeztek kivonulni az országból, ám kevesen mondhatták el magukról, hogy élve kijutottak a Magyar Királyság területéről. Több helyen útjukat állták, több alkalommal is vereséget mértek rájuk. A székelyek például Torockónál arattak győzelmet felettük, és övéik közül sokakat kiszabadítottak. A menekülő tatárokat a Kárpátokban még a zord időjárási körülmények is megtizedelték. A mostoha időjárást több krónikás is Isten büntetéseként magyarázta. A télen hazánkra törő tatárhadak áprilisban fejvesztve hagyták el az országot. A negyedik Béla idején meghozott várépítési és katonaállítási reformok támogatta a magánhadseregek szervezését, megerősítését, beértek erre az időre. Emellett igaz, hogy a királyi hatalom gyengülését okozta a korban a bárók megerősödése, de ebben az esetben igen jól jött, hogy a különböző bárói csapatok azonnal hadba szálltak a központi hatalomtól függetlenül. Amíg a több csapatban portyázó tatároknak az kedvezett volna, hogy egy központi sereg akar velük szembeszállni, addig így sikerült felmorzsolni őket. A magyarok többször is rajta ütöttek a menekülő tatárokon. Az orosz évkönyv szerint Telebuga gyalog jött vissza, a nejét egy rossz gebén vezetve. Nándorfehérvár, 1440. Hunyadi Jánosról, a déli harangszóról és az 1456. évi nándorfehérvári diadalról már mindenki hallott. De ki ismeri a hős Tallóci Jován nevét? Ki tudta, hogy 1440-ben egyszer már megoltalmazták az országot Nándorfehérvár védői? Luxemburgi Zsigmond fél évszázadnyi uralkodást követően elhunyt. Erdélyben kitört a budai Nagyantal-féle parasztháború. Az új király, Habsburg Albert korai halálával pártokra szakadt az ország. A felfordulás közepette pedig rejtélyes körülmények között elrabolták a Szent Koronát az özvegy Erzsébet királyné számára. Miközben kitört a kegyetlen polgárháború, Murád szultán elérkezettnek látta az időt, hogy bevegye az ország kulcsát, Nándorfehérvárat. A Ragúzából származó johannita várkapitány Tallóci Jován és emberei semmiféle felmentő seregre sem számíthattak. A hazai nemességet teljesen elfoglalta a polgárháború, a pápát keresztes hadszervezése helyett a keleti és a nyugati egyház uniója foglalkoztatta.
A rodoszi johannita lovagok pedig szintén nem tudtak segíteni rendtársaiknak, mivel a mamelukok ellen viseltek hadat. Becslések szerint így mintegy 3-5 ezer magyar katona és johannita lovag, kiegészülve az alsóvárosban élő 1-2 ezer szerb lakossal nézett szembe a hozzávetőleg 35 ezer főre tehető szultáni haddal. A rendelkezésre álló források meglepően hosszú, 6, illetve 7 hónapig tartó háborúról számolnak be, ami mindenképp rendkívüli, tekintve például, hogy az 1456. évi ostrom szűk 3 hétig tartott. A történészek között komoly vita tárgyát képezi ez a kérdés. Egyesek elfogadják ezt az időtartamot, mások inkább 3 hónapra becsülik, megint mások szerint nem lehetséges, hogy néhány hétnél tovább tartott volna. Bármennyi ideig is tartott, a védőknek a legjobban felfegyverzett, ostromgépekkel, puskákkal, falbontó mozsarakkal felszerelt szultáni haddal kellett szembeszállniuk, akik szárazföldön és vízen is körülzárták az ország déli kapuját. A vár több oldala azonban 2 falrendszerrel volt ellátva, ráadásul a tallóciak élen jártak az ekkor megjelenő tűzfegyverek beszerzésében és alkalmazásában. Minden bizonnyal ragúzai kapcsolataik révén láthatták el magukat korszerű fegyverekkel, ahogyan az sem véletlen, hogy Nándorfehérvár azon kevés erősségek egyike volt az országban, ahol elegendő lőporkészlet állt rendelkezésre. A tallóci jóván vezette védők bombavető mozsarakkal és szakállas puskákkal, más néven kézi ágyúkkal lőtték az ellenséget. A falakat rohamozó muszlimokra forró szulkot öntöttek, és mékasokat dobáltak közéjük. A falak töretése és a vár ellen vezetett török rohamok eredménytelennek bizonyultak. A nappal okozott károkat éjszaka rendbe hozták a védők, és többször is kirontottak a török táborba, komoly zavart okozva ezzel, az ellenséges gályákra pedig ágyúikkal mértek súlyos csapásokat. Ugyan a szultán nyílvesszőn küldött leveleiben különféle ígéretekkel is próbálkozott, de a védők nem törtek meg, és nem voltak hajlandóak átadni neki a várat. Murád végül a vár aláaknázása mellett döntött, azonban ennek mikéntjéről szintén megoszlanak forrásaink. Egyes krónikák szerint hosszú föld alatti folyosót építetett a szultán, azonban amikor a védők információt szereztek erről, akkor a várfalon belülről, szemből hasonló járatot építettek, majd mielőtt összeért volna a 2 alagút, az ostromlókra robbantották az egészet, 17 000 török halálát okozva ezzel. Más leírások és vélemények szerint az aknázás nem a föld alatt történt, hanem a várárokban. Az ostromlók ugyanis fahasábokkal feltöltötték azokat, hogy megkönnyítsék a támadást. A védők azonban puskaport szórtak rá, és akkor robbantották fel, amikor már a falakat rohamozták a muszlimok. Ahogyan a vár ostromának időtartamára, úgy az aláaknázás kérdésére sincs egyelőre biztos válaszunk. A védők kitartásához, hősiességéhez azonban nem fér kétség, ahogyan a tallóciak tüzérségben és ostrom technikában való jártasságához sem. Amennyiben Nándorfehérvár elesik 1440-ben, úgy a szultán előtt megnyílt volna a polgárháború által pártokra szakadt Magyar Királyság, ami végzetes következményekkel járhatott volna. Tallóci Jovánnak és az ismeretlen védők ezreinek haditette felbecsülhetetlen szolgálatot tett Magyarországnak. Győzelmük jelentőségét bizonyítja, hogy Murád szultán nem vezetett több hadjáratot a Magyar Királyság ellen. Az ország a következő években védekező pozícióból támadó állásba helyezkedett, a déli végek ekkor felemelkedő új hadvezérének, Hunyadi Jánosnak a vezetésével. Otrantó, 1481. A fekete sereg erejét mi sem bizonyítja jobban, mint az, hogy vitézei nem csak magyar, cseh vagy osztrák földön jeleskedtek, hanem diadalt arattak a török felett Itália távoli szegletében, az olasz csizma sarkánál fekvő Otrantónál is.
Magyar Balázs és katonái döntő hadmozdulatot hajtottak végre, aminek segítségével a város megszabadult a muszlim megszállóktól. A hódító Mohamedként ismert második Mohamed szultán kezdettől fogva óriási erőkkel igyekezett növelni birodalmát. 1453-ban elfoglalta Konstantinápolyt, és folyamatosan terjeszkedett a Balkánon. Ugyan a hunyadiakat és hazánkat nem tudta térdre kényszeríteni, de nyomás alatt tartotta a Magyar Királyságot, majd szemet vetett Itáliára. Kihasználva az itáliai államok között feszülő viszálykodást, a török meg akarta vetni lábát Olaszföldön is. Mintegy 20 000 fős sereggel ostrom alá vették a rendkívül komoly stratégiai jelentőséggel bíró kikötővárost, Otrantót, ami Hunyadi Mátyás apósához, Ferdinánd nápolyi királyhoz tartozott. Gedik Ahmed pasa vezetésével 1480. augusztus 11-én elfoglalták a várost. Az ostrom 12 000 ember életét követelte, de a törökök ezután is folytatták a szörnyű mészárlást. A katedrálisba menekült lakosok közül minden 15. événél idősebb férfinak felkínálta a pasa, hogy vagy áttérnek az iszlám hitre, vagy fejüket veszik. Mind a 800-an megtagadták az áttérést, így vértanú halált haltak mindegy szálig. Otrantó eleste ugyan nagy felzúdulást keltett a keresztény Európában, de több mint fél év telt el, mire toborozni kezdték a felmentő seregeket. Mátyás király is apósa segítségére kelt, és egy 700 fős elit alakulatot küldött kipróbált katonája, Magyar Balázs vezetésével. A király egyik legsikeresebb hadvezére, aki harcolt már husziták, törökök és velenceiek ellen is, 400 gyalogosból, 300 lovasból és tüzérekből álló expedíciós seregével a dalmáciai Zengből hajóval jutott el Ancónába, majd onnan szárazföldön folytatta útját csapatával. Azt, hogy mennyire reménykedtek bennük az olaszok, több korabeli feljegyzés is érzékelteti. Egy bizonyos Giovanni Albino Lucano levelében azt írta a magyarok hadszintére való megérkezésekor, hogy nagy reményem van természetes vadságukban és a törökökkel szerzett tapasztalatukban. Mátyás király apósa és sógora, tehát Ferdinánd király és Alfonz herceg nehezen is bírtak a törökkel. Ráadásul Otranto vára olyan magaslaton állt, hogy tüzérséggel is alig lehetett bevenni. Az itáliai beszámolók többsége megemlékezett a magyarok vitézségéről, és arról, hogy mennyire rosszul érintette a törököket, amikor megtudták, hogy magyarokkal egészült ki az ellenség. Az ostrom fordulópontját egy Magyar Balázs vezényelte hadmozdulat jelentette. A magyarok elfoglaltak egy Minerva nevű forrást, ellenőrzésük alá vonták a vár vízforrásait, amivel lényegében lehetetlen helyzetbe hozták a várvédőket. Az említett forrást ma is a magyarok forrásának, avagy Fontana dei Ungheresinek nevezik. A törökök helyzetét tovább rontotta Mohamed szultán halála, így végül a nápolyi és a magyar hadak kerekedtek felül. Mátyás király katonái, Magyar Balázs és a Fekete Sereg expedíciós hada nagy szolgálatot tett Itáliának és a keresztény Európának negyed századdal a nándorfehérvári győzelem után. Nem csoda, hogy a Fekete Sereg tagjai büszkén vonultak fel a következő év farsangján a Nápolyban rendezett diadalmeneten.